A dráma, a szenvedély, A korlátait feszegette. és az intrika Nagyon manipulatív nő volt. közelebb van, mint gondolná. És akkor meghúzta. Az ID Extra garantáltan felgyorsítja a szívverését. Ahol vággyal, kapzsisággal és féltékenységgel teli történetek várják. Ahol a fényűző, gondtalan élet egyik pillanatról a másikra rémálommá válik. Ha egy pszichopata nem manipulálhat valakit, nem is érzi jól magát. Oldja meg velünk a szerelmi bűntényeket. Hazug volt. A borzongató rejtélyek bűnös élvezete csak egy gombnyomásra van. Ez maga volt a tiltott gyümölcs. Vigyázzon, mit kíván. És figyeljen jól, mert az igazság soha nem olyan egyértelmű, mint hinné. ID Extra.